Ádi Boy, küdi a Simóval, 5000-re, yeah! Hoppá, mindjárt lefullad, mindjárt lefullad, mindjárt lefullad! Hoppá, főpörög, kikapra, kibaszta egy kerékre. Á, nem. Bazd meg! Nincs kamera. 600 megapixel, bazd. 600 megapixel! 600 megapixel! Jó küdi a gyerek, mi? Ja. Lazán. Előbb majdnem hátra brunyált egy keréken. Mutasd már anyjának. Megmutatom, majd ez lesz a terhelő bizonyíték. Hogy? Na, humban ez. Várj, leszüneted. Szünet. Mondom, szünet! Nagy valószám, ezerre. Szövegyünk téged is? Nem kell, én csak balfaszkodok. Küld ki basz ki egy kerékre! Basz ki! Egy kerékkel küldj el! De nem volt ez jó. Előbb jobbat csináltam. Az előző az jó volt, tényleg, az rendesen ment fel. Na majdnem. Följön a boly! Ádi a kemény! Yeah! Dehogy is! Mögé nem ülök föl, bazd meg! Megint szünet.